On the way, the next match is 62 kilogram. The Ian Abidova, Bulgaria, Anna Gonzalez, Panama. Challenge decision on Mankey. There's no evidence of a defensive foul in this sequence. That does gain control from the takedown. The original points. Score of 2 red is confirmed. The clock will be adjusted to 2 seconds. Kettő másodpercig visszatekerik az órát a 10 könnyegen, a challenge után. Kg-os női mérkőzést láthatunk a díszszőnyegen, a győztes, the winner and the mentee in blue, Christian Shazikina. Folytatjuk tovább a női mérkőzéssel, ezután már 68 kg-ban a díszszőnyegen. At the red team, 68 kg. In red from the USA, pirosban Amerikából, Kennedy Blaze. És az ellenfél, the opponent from Hungary, Magyarországból, Kingben in blue, Polk Karolina! Állásból folytatódhat a díszkönnyegen a mérkőzés, egyelőre 2 órára vezet az amerikai rész. Ráistenek még sokkal hátra. Lehet szurkolni nyugodtan! Kennedy Genesis Blaze Karolinánál egyébként nem akárki, és amióta mennek ezek az UVB rangsor versenyek, Beretben 8-0-ás a mérlegre, úgyhogy szükség van a magyar völgyeményen mozdításra bőven, nagyon jó formában véghoz már általában. Köszönjük!
szőnyegen véget ért a mérkőzés 130 kg-ban, és egészen Sámán Mamadal, a videózóban megint Sámán Mamadal Azerbajdzsán. The next match is number 19. Veronica Ivanova. Anna Masarieva. Bulgaria. A C-szőnyegen 76 kg-ban láttunk egy mérkőzést, ahol vezetett az amerikai öreg. Egészen majdnem a találkozó végéig, de tudsa győzni az ellenfél. The winner at the match from Kyrgyzstan, Medved Alperi.